Örülök, hogy jól érzitek magatokat, remélhetőleg kész a házi feladatotok is. Kérlek benneteket, hogy ismertessétek a táblán. Nos, kérem, ismertessék a házi feladatot. Milyen szerepük volt a zalaegerszegi diákoknak az 56-os helyi eseményekben? Ezen a téren állt a felszabadulás emlékműve, ami az 56-os forradalmárok számára inkább a szovjet elnyomás szimbóluma volt. Nem csoda, hogy ez volt az első, amit ledöntöttek. Október 23-a a magyarság egyik legjelentősebb napja, bár manapság sajnos már sokan nem emlékszünk rá. A környéken a kollégisták gyűjtötték a híreket, szájról szájra terjedtek a magyar forradalmárok híres tettei. Ahogy mostanság is, néhány fontosabb eseménykor, úgy 1956-ban is Csány László szobránál gyűlt össze a fiatalság. Nem tudták, merre menjenek, mit csináljanak, de meg akarták mutatni, hogy összetartanak. Ezen a helyen állt Hamburger Jenő tanácsköztársasági kormánybiztos szobra, amit a Csány térre vonuló tömeg ledöntött. Vajon megálltak volna egy percre tisztelegni, ha már akkor is Kossuth Lajos szobra állt volna itt? Mindig ránézek egy pillanatra, amikor reggel arra megyek iskolába.